Általában, hogyha megcsinálok egy videót, és most erre a videóra gondolok, akkor van, hogy a kommenteket olvasva kedvet kapok egy másik témához. Ez esetben ez a téma most az időutazás és annak bizonyítékai. Még mielőtt belevágnánk, egy filmajánlóval élnék, időutazásról szól. Szerintem estére tökéletes választás, könnyen fogyasztható, érdekes kis film, az a címe, hogy Almanach projekt, és többet nem is mondok, hogyha bárki szeretne elmerülni a témában, akkor én nyugodt szívvel ajánlom. Időutazás. Erről még talán nem is beszéltem, és nem is mondtam el a véleményem, de szerintem az időben utazáshoz egy újabb dimenziót kellene kinyitnunk, ami ugye a mi háromdimenziós világunkban szinte lehetetlennek tűnik, mert ez a dimenzió kérdés ugye lefelé működik, felfelé nem. Legalábbis én így gondolom jelenleg, és igen, olvastam azokat a modern kutatásokat, miszerint a tudósok már megoldották az időutazás paradoxonját, és azt mondják, hogy jelenleg csak a technikai szintünk, technikai fejlődésünk áll az időutazás útjába, és több pár száz vagy pár ezer év múlva az időutazás teljesen lehetséges lesz. Nagyon szeretem egyébként az olyan videók készítését, ahol nem nagyon kell felkészülni évszámokkal, nevekkel az adott témához, hanem csak leülni, és elmondani a véleményem az adott témáról. És ez ebben a videóban pontosan így is lesz. Azt vettem észre, hogy nagyon kedvelitek azokat a videókat, amelyekben elmondom a véleményem. Lehet érződik belőlük, hogy nagyobb lelkesedéssel kerülnek ezek a videók exportálásra. Egyrészt az egyszerűségük miatt, másrészt pedig a könnyen fogyaszthatóságuk miatt, meg hát főleg azért is, mert ez egy nagyon érdekes téma. Szóval ebben a videóban olyan történeteket, filmeket, képeket, videókat nézek meg, és próbálok rájuk racionális magyarázatot is adni, amelyek sokak szerint bizonyítják az időutazás létezését, és a most következő videók olyanok, mint a véletlenül lehullott morzsák az univerzum valódi arcából. Ez a kép 1943. szeptemberében készült a Newquay strandon. A kép pedig a háború elől menekülő katonákat ábrázolja, hogy épp élvezik a szabadságukat. Mindemellett a kép közepén feltűnik egy fickó is, aki olyan, mintha az érintőképernyős telefonját nyomkodná, és mondjuk olvasná a friss híreket. Nem túlzok, hogyha azt mondom, hogy kb. 10 percet töltöttem ennek a képnek az elemzésével, és már arra az elején rájöttem, hogy egy fiatal fiúról van szó, aki az édesanyjával és a nagymamájával, valamint a kisöccsével leruccant a strandra, és arra is rájöttem, vagyis inkább valószínűsítem, hogy a fiú az édesapja ruhájában van, mert látszik, hogy elég nagy rá, és azért nézegettem még tovább a képet, mert mindenképp rá akartam jönni a megoldásra. Az első gondolatom az volt, hogy biztos csak a cigijét tekeri, de amikor beraktam a képet a szerkesztőbe, és hogy egy kicsit ránagyítottam, akkor jöttem rá, hogy nem, ez már bizony nem cigitekerés, hanem egy kaleidoszkóp. Biztos mindenki nézett már egy ilyenbe, főleg gyerekkorban tud ez nagy szórakozás lenni. Gondolom a fiú arra volt kíváncsi, hogy néz ki a napfényben csillogó homok egy kaleidoszkópon keresztül. És ha már itt vagyunk, és egy ilyen több mint 80 éves kép van a szemünk előtt, akkor szerintem érdekes megfigyelni, és ez csak érdekesség, de ha jobban belegondolunk, akkor akár még szokatlan is lehet, hogy az emberek nem a tenger felé, hanem inkább a tűző nap felé fordulnak. Ez csak azért is érdekes, mert ma ez biztos, hogy pont fordítva lenne, sőt ezen kívül még lenne pár napernyő is a képen. Ilyenkor látszik csak igazán ilyen kis apróságokon, hogy ez alatt a pár év alatt is mennyit változott nem csak a ruházat, hanem a kollektív mentalitásunk is. A következő felvétel egy orosz videóból lett kivágva, ahol mint vágókép használták egy katonai műsorban. A felvétel elméletileg 1914-ben készült, és sokak szerint az idősebb férfi miközben ül a padon és élvezi a cigijét, közben egy kis laptopot irányít a jobb kezével, a bal kezével pedig egy okos telefont fog, és az egyik eszközéről továbbítja az adatokat a másik eszközére. Ha engem kérdeztek, akkor szerintem itt sem egy időutazóról van szó, hanem egy egyszerű pipatömésről. A laptopnak látszó tárgy, és ez a vastagságából is jól látszik, egy dohánytartó és egyben pipatartó kis doboz, a látszólagos mobiltelefon pedig csak egy pipa, hisz még a szopóka elvékonyodása is nagyon jól látszik. A következő kép talán az egyik legismertebb az időutazós képeket illetően, hisz azért itt már nem csak egy adott korban nem illő eszközt látunk, hanem már egy az adott korban nem illő szemét. Az öltözék, a hajviselet, a póló, a pulcsi mind nagyon nem illik a képre, főleg akkor, ha úgy a kép teljes egészét nézzük. Majdnem minden férfin egy kalap, ing, zakó, nyakkendő, de az általunk érdekes fickó csak egy cipzáros pulcsiban, napszemüvegben és egy fényképezőgéppel a nyakában, áldogál a kanadai Goldbridge híd megnyitóján 1941-ben. Mielőtt bárki kételkedne a kép eredetiségéről, utána néztem, és az eredeti képet valóban bevizsgálták, és arra jutottak, hogy ez a férfi valóban ott volt a híd megnyitóján 1941-ben, de ha egyenként megvizsgáljuk a képen látható furcsaságokat, akkor látszik, hogy semmi különleges nincs a képen, csak a környezet mássága, pontosabban a többi ember ruházata miatt tűnik időutazónak egy maga korában eltérő divatot követő fickó. A hajában szerintem nincs semmi különleges, ugyanis vannak a képen más férfiak is, akiknek szintén modern hajviseletük, bár nem értem, hogy egy hajviselet hogy lehet modern. A napszemüveg az egy egyszerű Gletscher szemüveg,
A pulóver az egy kötött pulóver, ami igen, Kanadában már 41-ben is létezett, csak épp nem volt annyira népszerű. A póló pedig, amelyen úgy látszik, mintha egy M betű lenne, az a kanadai hoki csapat mezére hasonlít. Bár a hoki csapat mezén az M betű belül van kiszínezve, az időutazó fickó pólóján pedig az M betűn kívül, de ezen nem fogunk összeveszni. Simán lehet, hogy voltak ilyen mintájú mezek is és pólók is, csak azokról már nem lehetőek fel képek a neten, a kezében tartott kamera pedig simán lehet a Kodak 35-öse, hisz azt már 3 évvel korábban, 1938-ban piacra dobták. Szóval összegezve, ezek az apró furcsaságok azért is tűnnek fel, mert kilógnak a sorból, máskülönben és egy teljesen másképpen lehet, hogy szinte észre sem vennénk, pont úgy, mint hogy az ünnepségen résztvevők sem, hisz ők sem nagyon bámulják, annak ellenére, hogy egy állítólagos időutazó áll mellettük. Ez a kép egy még 1974-ben kiadott könyvben jelent meg, az utolsó piknik címmel, amelyet Eva Peterson készített 1917-ben Kanadában. A hegyoldalban ülő férfiak, nők és gyerekek mellett egy pólóban és egy rövidnadrágban látható férfi is megjelenik, és valahogy ez a stílus egyáltalán nem illik a kor és a többi ember stílusához. Vannak, akik még gyerekkorukban fedezték fel ezt a képet a könyv lapozgatásakor, és a mai napig kiráz őket a hideg, ha erre a képre néznek, hisz nem is az a furcsa, hogy póló és rövidnadrág van a fickón, hanem a körülötte lévők reakciója az, ami egyesek szerint hátborzongató és egyben hitelessé is teszi a képet. A kép esetében egy csoportképről beszélünk, és gondolom mindenkit megkértek, hogy nézzenek a kamerába, és mindenki úgy is tesz a gyerekeken kívül és az állítólagos időutazó melletti 2 fickón kívül, ugyanis ők ketten elég furcsán néznek a pólós fickóra, sőt az egyik itt jobb oldalon olyan, mintha még távolabb is húzódna tőle, valamint az állítólagos időutazónk úgy tűnik, mintha megfogná a bal oldalon ülő fickó kezét is. És úgy néznek rá, mintha azt mondanák magukban, hogy ez most komoly ember. Nem mondom azt, hogy így összességében nincs egy ilyen furcsa beütése a képnek, viszont utána kerestem, és az első pólókat már 1898-ban gyártották, 1913-ban már az amerikai katonák már alsóinként hordták. Valamint ne gondoljuk azt, hogy abban az időben az emberek nem ismerték a varrás technikáját, simán lehet, hogy emberünk varratott magának egy kényelmes pólót, amiben kényelmesen tud dolgozni, vagy épp piknikezni. A rövid nadrágról még annyit, hogy a hosszú nadrágból bármikor lehet egy vágással rövidet csinálni, hisz bármikor elszakadhat az egy munka közben, és hozzáigazítjuk a másikat. 2. A bal oldalt ülő fickónak is rövid nadrágja van, viszont valamiért azt érdekes, de azt senki sem tartja furcsának. Ezen kívül egyébként még sok megoldás van a pakliban, de szerintem az időutazós kártya az nincs benne, hisz azért számomra sokkal több bizonyíték kellene ahhoz, hogy ezt a képet az időutazás bizonyítékának tituláljam. Lehet, hogy túlságosan is racionális vagyok, és ezt csak azért mondom, mert az ilyen képek alatt, mármint az időutazás bizonyítékai montázs alatt több racionális komment is van, amelyre rögtön érkeznek az olyan kommentek, hogy te nem látod a teljes képet, én biztos vagyok benne, hogy egy időutazó van a képen, azért, mert akkor még nem voltak ilyen pólók. Szeretném megelőzni hasonló hozzászólásokat, és igen, egyetértek azzal, hogy igen, nagyon jó lenne tudni, hogy létezik időutazás, mert wow, de ne elégedjünk már meg egy ilyen képpel, mert ez mire bizonyíték? Most komolyan. Volt rajta egy póló, amelyet már több mint 4 éve hordtak az emberek, szóval ilyen alapon bármikor és bárhol felbukkanhatott. Igen, furcsán néztek rá, de most csak azért titulálunk egy képet az időutazás bizonyítékának, mert furcsán néznek egy képen valakire. Ilyen apró dolgokkal nem lehet egy ilyen nagy dolgot bizonyítani. Teljesen nem egy kategória. 2008-ban egy ősi kínai sír feltárása során a régészek egy svájci órára bukkantak. Először azt hitték, hogy egy gyűrűt találtak, amelyet a császárral együtt temettek el, majd amikor jobban megnézték, megtisztították és leporolták, akkor látták, hogy valójában nem egy gyűrűről, hanem egy gyűrű méretű óráról van szó. Elmondások szerint az órát azonnal Pekingbe küldték, ahol vizsgálatokat végeztek rajta, és megállapították, hogy egy valódi régészeti leletről van szó. Mindemellett a vizsgálatok során az is kiderült, hogy az óra oldalán a Swiss felirat olvasható, ami azt jelenti, hogy az óra Svájcban készült. Hát hadd ne mondjam, hogy a Ming dinasztia uralkodása alatt Svájc még csak nem is létezett, ami azt is jelentheti, hogy a gyűrűméretű óra valóban egy azon hiteles bizonyítékok közül, amelyek igazolják az időutazás létezését. Az első kérdésem az volt, miután megláttam a képet, hogy tényleg létezik óra ilyen kis méretben is, vagy valamilyen oknál fogva csak az időutazás miatt összement. És igen, egyébként valóban egy létező ékszer, viszont amikor kezdtem felrakni magamnak a további kérdéseimet, azt láttam, hogy nem kapok rájuk választ. Mert a történet az kb. Ennyi. Van egy óra, bevizsgáltuk, valódi, és ez nagyon érdekes. Nincs semmilyen bővebb információ arról, hogy hol végezték ezeket a kutatásokat, kik végezték, valamint hol és kik vizsgálták be az órát.
és itt már nálam meg is bukott a sztori ahhoz, hogy valamiből tovább lehessen építkezni és bizonyítékot előállítani. Mindemellett előkerült egy fickó is, aki azt állította, hogy egy titkos orosz küldetésben dolgozott, és az volt a feladata, hogy különböző korszakokba utazzon vissza, majd egy nap a 17. századi Kínába küldték vissza, ahol a katonák elől menekült, és elvesztette a képen látható svájci óráját. Hozzátette, hogy azért volt szüksége órára, hogy tudja, hogy mikor kell majd visszamennie, az arcát pedig azért nem mutatja, mert akkor nem élhetné tovább biztonságban az életét. Én azt gondolom, hogy attól, mert nagyon naívak vagyunk az ilyen témákban, azt gondolom, hogy van egy bizonyos határ, és az embereket sem szabad ennyire hülyére venni, legalábbis én nem érem be csak szavakkal. És igen, tudom, hogy nehéz bizonyítani mindezt, viszont nekem egy titokzatos férfin, egy az interneten is felelhető valószínű hamis képeken kívül szerintem sokkal, de sokkal több kell, ha egy ilyen nagy dolgot szeretnénk bizonyítani. Visszatérve még pár mondat erejéig a képre, igaz, hogy a kép hitelessége itt lebeg már több mint egy évtizede a szemünk előtt, és ezt tény is való, hogy semmelyik irányba nem sikerült eddig elmozdítani, viszont szerintem önmagában az a tény, hogy nem mondanak semmit a kép eredetéről, valamint a kutatásokról, ez személyes véleményem szerint nekem az bizonyítja, hogy az egész nem több, mint egy szerkesztett képből kiindult pármondatos mese, amely rejtélyessége miatt szányra kapott és azóta is felmaradt az égen, mert senkinél nincs olyan puska, amivel egy láthatatlan képet le lehetne lőni. 2006-ban Håkan Nordqvist feltöltött egy videót a YouTube csatornájára, ami hát elég nagy port kavart. A férfi azt állítja, hogy ezt a felvételt a jövőben vette fel a telefonjával, ugyanis egyik nap a csapszerelés közben a mosogató alatt meglátott egy nagy lyukat, amiben belemászott, végigkúszott rajta, és amikor kimászott a csőből, rájött, hogy ő már egy másik korban, 2042-ben van. Miután kibújt a csőből, azonnal felkereste saját magát, és mivel nála volt a telefonja, gyorsan egy rövid kis videót is felvett, hogyha majd visszatér a múltba, mindenkinek bizonyítani tudja, hogy ő már utazott az időben. Gondolhatnánk, hogy a felvételen csak egy hasonmása, idősebb bátyja vagy édesapja van, de Håkan erre is gondolt, ezért megmutatta, hogy az idősebb önmagának is pont ugyanott és ugyanolyan tetoválása van. Håkan még azt is hozzáteszi, ami az egyik legszimpatikusabb állítás tőle, hogy nem érdekli, hogy ki mit gondol, és nem is szeretné senkinek sem bizonyítani, ő átélte, amit átélt, de fogalma sincs róla, hogy mindez hogy történhetett meg. Ebből a példából is látszik szerintem, hogy mennyire jó téma ez az időutazás dolog, lehet, hogy nekem is ki kellene találnom valami hasonlót, hisz Håkan Nordqvist időutazó sztoria csak egy kampány volt. A szintén svéd cég a saját honlapján leírja, hogy Håkan Nordqvist blogja volt az egész kampánynak a szíve. A kampány első lépése az volt, hogy Håkan posztolja bizonyítékait, majd azt várták, hogy felkeressék őt az újságírók és a filmkészítők. Azt írják, hogy így juttattuk el az emberekhez a weboldalunkat, ahol ők minden információt megtaláltak a nyugdíjalapukról. Az oldalon találunk még egy esettanulmányt, valamint azt, hogy eldöntöttük, hogy Håkan történetét dokumentumfilmbe öntjük, és itt megnézhető a teljes film. Valamint van még itt egy poszter is, azzal a főcímmel, hogy az ember tényleg utazhat az időben. És ha mindez nem lenne elég bizonyíték, akkor érdemes megfigyelni a dátumot, 2006. november, ez ugyanaz a dátum, mint amikor az a bizonyos időutazós kampány kisfilm feltöltésre került Håkan csatornájára. A Chaplin életéről készült videómban már szó esett az alábbi 1928-as Cirkusz című filmjének egy részéről. A filmben mindaz látható olyan, mintha a hölgy egy mobiltelefonon beszélne. Elsőre talán tényleg a telefonra asszociálhatunk, hisz ha manapság meglátunk valakit az utcán, aki a kezét a füléhez tartja és mozog a szája is közben, akkor bizonyára azt gondoljuk, hogy egy telefon tart a kezében. Ezen részlet esetében sajnos szintén nem egy időutazóról, hanem egyszerűen csak egy hétköznapi emberről van szó, hisz az igaz, hogy az ott a kezében nem lehet egy mobiltelefon, viszont egy hallókészülék már annál inkább. Hisz ehhez hasonló hallókészülékeket már 1920-ban a Siemens és a Western Electric is gyártott, és bár igaz, hogy csak pár másodpercre látjuk a hölgy száját, ahogy épp mozog, de ez még nem azt jelenti, hogy akkor pont mondjuk az unokájával telefonál. De az is lehet, hogy a hölgy csak egy rádiót tart a füléhez és énekel közben, vagy mondjuk magában beszél. És nem tudom, hogy ennél szükség van-e több bizonyítékra. Viszont e videó esetében szeretnék kitérni valamire. Szerintem az is bizonyítja az emberek tudatalatti elfogultságát, naivságát ezzel a témával kapcsolatban, hogy az időutazás bizonyításához elég mondjuk egy nagyon apró bizonyíték is, mondjuk egy nő is, aki tegyük fel az arcát vakarja és beszél magában. De ahhoz, hogy valaki ennek az ellenkezőjét bizonyítsa és megdöntse ezt az állítást, ahhoz már nem elég csak egy 8 évvel korábban feltalált és gyártott hallókészülék. Nem, mert a kisfilmen már bizony akkor is egy telefonáló nőt látunk. És ha már hallókészüléknél vagy rádiónál tartunk, akkor itt van ez a 1938-ban készült felvétel, amit valaki a következő címen töltött fel. Idézem, időutazó turisták egy csoportja 1938-ban. Hát én nem tudom, de nekem erről a felvételről nem azonnal az időutazás ugrik be,
de nem vagyunk egyformák, nem mindenki rajong a sci-fiért, és nem mindenki ugyanarra asszociál egy-egy dolog láttán, és most már csak azt nem értem, és a feltöltő igazán kifejthette volna bővebben azt, hogy pontosan mit látott a filmen a rádión kívül ahhoz, hogy már szinte tényként közli, hogy időutazó turisták egy csoportja 1938-ban. Olyan, mintha azt mondaná, hogy Sztálin szoba ledöntése 1956. A következő történetet csak úgy emlegetik, hogy a Rudolf Fentz rejtély. Előre szólok, hogy a történet elég hidegrázós, történt ugyanis, hogy 1950. júniusában a szemtanúk elmondása szerint megjelent egy férfi a Times Square-en. Csak úgy hirtelen a semmiből. Nagyon zavart volt, olyan volt, mintha megijedt volna, majd hirtelen egyszer csak rohanni kezdett, és bánatára elütötte egy autó. A rendőrség azonnal a helyszínre sietett, akik a protokoll szerint először is megpróbálták azonosítani a férfit, de semmi hivatalos irat nem volt nála, kivéve egy Rudolf Fentz névjegykártya, valamint egy olyan papírpénz volt a zsebében, amit még a múlt évszázadban használtak. A hatóságok persze megpróbálták felkutatni az elhunyt hozzátartozóit, találtak is egy ifjabb Rudolf Fentzt, aki már a gázolás előtt 5 évvel korábban elhunyt. Ebből arra a következtetésre jutottak, hogy ő biztos nem lehet, de azért felkeresték a magára maradt özvegyet, aki elmondta, hogy a férje már valóban 5 évvel ezelőtt meghalt, viszont az apósa a mai napig nem került elő, ugyanis apósa még 1876-ban 29 évesen eltűnt, amikor egyik éjszaka sétálni indult, de soha nem tért haza, és azóta sem tudja senki, hogy mi történt vele. A rendőrség ezek után, amikor összehasonlította az elütött és a már 74 éve eltűnt idősebb Rudolf Fentzt, megdöbbenve tapasztalták, hogy mindketten ugyanúgy néznek ki. Elképzelhető, hogy tényleg egy időutazás történt, és az egyik esti séta közben Rudolf csak ugrott 74 évet az időben, és annyira megrémült a történtektől, hogy végül ez okozta a saját vesztét. Be kell vallani, hogy szép kis történet, és az ilyen történetekből szoktak rejtélyes igazságok részt csinálni. Szinte olyan ez a történet, mintha maga egy novellaíró költötte volna. Hát ez így is van, ugyanis a Félek című novella írója, Jack Finney, aki szeretett olyan műveket írni és az olvasó elé tárni, amelyek elég elrugaszkodnak a valóság talajától. Ha bárkit esetleg érdekel, a nagy érdeklődésre való tekintettel a novella már magyarul is megjelent, szóval bárki elolvashatja, ha épp egy izgi történetre vágyik. Kiegészítésként még hozzátenném, hogy úgy lett egy fiktív novellából városi legenda, hogy a Félek című novella után 2 évvel kiadtak egy másik könyvet, amelyben nem mint fikció, hanem mint megtörtént rejtélyként írják le az eseményeket, és ebből adódóan már nem kellett több a New Yorkiaknak, mert ha egy könyvben igaz történetként írják le, akkor az valószínűleg igaz is. Ezért szépen elterjedt a történet, amelyből városi legenda lett, sőt még illusztrációként képekkel is kiegészítették a történetet, amely, hadd nem mondjam, csak olaj volt a tűzre, és megállíthatatlanul terjedt Rudolf Fentz legendája, ami valójában Jack Finney novellája. Ha nagyon szeretném, akkor akár egy teljes filmidőt is ki lehetne tölteni ezekkel a videókkal, képekkel és azok elemzésével, cáfolásával, de megnézem majd a visszajelzéséteket, és lehet, hogy majd még lesznek ilyen videók későbbiekben. De amúgy nagyon adom ezeket a véleménykifejtős videókat, meg hát amúgy az időutazás témáját is, mert szerintem nagyon érdekes, még akkor is, hogy távolinak is tűnik. Nem tagadom, hogy jó eljátszorozni a gondolattal, mármint az időutazás gondolatával, de hogyha valamire van észszerű magyarázat, akkor azt nem szabad figyelmen kívül hagyni, hanem igenis meg kell magyarázni, mert ezek csak szerintem még érdekesebbé és hitelesebbé teszik ezt az egész témát. Legalábbis szerintem. Köszönöm szépen, hogy meghallgattátok a gondolataimat, véleményemet, köszönöm szépen az új és a már meglévő csatornatagok támogatását is. Sziasztok!